Nem mindegy, milyen tartalmakat osztanak meg az internetezők az ismerőseikkel. Ezt sokan tudják, de sokan nem. A világhálón jogtalanul megosztott képek és videók ellen lép fel februári kampányában a médiahatóság. Tavaly átlagosan naponta két bejelentést tettek netes jogsérelmek miatt az NMHH jogsegélyszolgálatánál. Kampányuk nem véletlenül most indult, most kedden, február 5-én volt a biztonságosabb internet napja. Barna. Köszönöm szépen, Takács Batta Zsuzsanna, kezét csókolom. Gyereket. A Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság kommunikációs igazgatója. Érdekes téma ez is. Amennyire én utána néztem, egy lelkes egyetemi csoport egy figyelemfelhívó kis klippet is készített. Így van, így igaz. Az egyik kollégánk többek között tanít a Corvinuson is, és a diákok vállalták, hogy önként vállalták, és az ő ötletük volt, hogy készítenek egy ilyen úgynevezett képernyő videót, és aztán, amikor elkészült a film, akkor került ez hozzánk, és meglátva azt gondoltuk, hogy ez egy remek kapcsolat lesz a biztonságosabb internetnap, és a videó felkorolása és terjesztése kapcsán, ugyanis az a nagyon jó ebben a filmben, hogy a saját gyorsaságukban és a saját velük megtörtént eseteket saját nyelven, mármint vizuális nyelven közvetítik ebben a filmben, és ezért nagyon, nagyon hiteles és őszinte. Talán a legfontosabb, amit tisztáznunk kellene, hogy lehet, hogy nem vagyunk teljesen tisztában azzal, ha valami felkerül a világhálóra, az ott is marad, bármennyire szeretnénk onnan letörni, pláne ha nem is mi tettük föl. Igen, talán ez a legrosszabb eset, ami történhet valakivel, hogy egy félrement mozdulat, vagy egy meggondolatlanságból ő valamit kitett, megosztott magáról, vagy esetleg másokról, ugye, és annak nem tud megállt parancsolni. Tehát amíg a fizikális életben egyszer megtörténik valami, és nem kerül rögzítésre, ugye, és tanulj azok, akik éppen jelen vannak, vagy senki, addig a világhálón hát százezres vagy milliós érintettséget vagy kontaktust lehet így szerezni. És a gyerekeknél pont még inkább ez a probléma, ugye, és a gyerek-szülő viszonyban is, hogy az internet egy csodás dolog, de a legnagyobb problémája az, hogy ott a szülő megszűnik szülőnek lenni. Szóval ott elfelejtheti azt a kötelességét és minden felelősségérzetét, amit egyébként pedig 18 éves kor alatt megpróbál mindenféle módon és a biztonságot biztosítani a gyerekének. Talán ezek a legellentmondásosabb dolgok, amikor ilyen kettős életet élünk ugye a neten is, és a való életben is. Milyen fórumokon, milyen oldalakon lehet tájékozódni ezekről a veszélyekről? Mert sokan tudunk róla sokat, de felteszem, nem eleget. Itt van például az adathalászat. Most ez jutott eszembe. Igen, valóban például tavaly az internet hotline szolgáltatásunknál az adathalászat kategória, mint bejelentési kategória volt, hát hogy is mondjam, a legnépszerűbb. Korábban pedig a hozzájárulás nélkül, azaz valakinek a tudta beleegyezése nélkül közzétett tartalom, ami lehet szöveges üzenet is, vagy kép, vagy videó, hát ez a gyerekek körében szinte mindennapi, vagy hát minden percben előfordul ilyen. És a kampányt is, amit egyébként január közepén indítottunk, vagy ezzel a kis filmmel is, ami pedig vasárnap jelent meg, arra szeretnénk felhívni a figyelmet, hogy egyrészt vannak olyan esetek, amelyek már jogsértő kategóriában, tehát a PTK és BTK által szabályozott kategóriákba esnek, tehát amit nem lehet a való életben, azt nem lehet a neten sem. És hogy ezeket a jogsértő, mondjuk magatartásokat, amiket másoktól tapasztalunk, ezeket nem kell feltétlenül eltűrni. Egyrészt léteznek a közösségi felületeken technikai beállítások, és ezeket az nmh.hu/para oldalon lehet megtekinteni, főként mobilra, iOS és Android eszközökre egyaránt bemutatjuk 6 közösségi felületnek a beállításait. Hogy lehet valakit tiltani, vagy visszautasítani kéréseket, és hogy
hogyha valami baj történik, akkor ezeket hogy lehet bejelenteni a tárhely tartalomszolgáltatónál, vagy tárhelyszolgáltatónál. És harmadik lépcső pedig az, hogyha nem jár sikerrel, akkor arra buzdítunk mindenkit, hogy akár anonim módon is írhat nekünk levelet, de a bejelentő felületünkön ezt a tartalmat ezt elküldheti nekünk, amivel nem ért egyet, vagy például róla szól és sérelmesnek találja. Igen, vagy nem járult hozzá. És ezeket mi megvizsgáljuk, és akkor mi szólítjuk fel a tárhelyszolgáltatókat, hogy ezeket a jogsértő tartalmakat távolítsák el. Elég nagy hatékonysággal, ha már ott szerepel egy kicsit, hogy hatóság, akkor... Az ember el sem gondol, hogy milyen könnyedén bele lehet keveredni egy ilyenbe. Most a saját példámat hozom. 2 évvel ezelőtt egy legény búcsúhon ábrázoltak ott 4-5 fiatal embert, jó hangulatban voltak, és állítólag én is kommentáltam ezt, hogy az én társaságomban is ott volt. És ebből a 4-5 fiatal emberből 4 napokon át zaklatott azzal, hogy hogy veszem én a bátorságot, hogy odaírom, hogy ott volt, és mondtam, hogy uraim, én jogász vagyok. Nem nagyon látogatom ezeket az oldalakat, de hagyjanak már békén, és egy jó ételt, amire leszállnak róla. Ilyennel is lehet fordulni önökhöz? Vagy ez már nagyon a személyes kategória, és oldjam meg én? Lehet természetesen ilyen is hozzánk fordulni, szóval nincsenek rossz kérdések, vagy rossz bejelentések, mert mindenkinek adunk vagy így, vagy úgy, de megoldást, a megoldási javaslatot. Szóval a lényeg az, hogy nem tehetünk közé mások tudta, vagy hozzájárulás nélkül mi fotókat, azok, amit róluk készítettek. Mert nyilván a puliról sem tudtam, nyilván ott sem voltam, de hogy azt megkommenteljem, ami végképpen történt meg. Lehet inkább itt, hogy még súlyosabb a probléma, hogyha valaki az ön fiókját esetleg feltörte, vagy esetleg álprofil alatt kezdett el kommentálni, vagy megosztani. Nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm.